Sziasztok! Nagyon örülök, hogy újra együtt sajtózhatunk. Én már nagyon vártam ezt, hogy újra itt álljak és újra egy videót készítsünk nektek. Bár nagyon fura, azt is be kell valljam, hogy ez a videózás. Én nagyon szeretem a személyes beszélgetéseket, a személyes kapcsolatokat, érzelmeket átadni, és nagyon fura, hogy belenézek a kamerába, és tudom, hogy közben akár több száz ember is nézheti. Úgyhogy ebben még így fejlődnöm kell, mert nekem is ez egy új és egy ilyen fura kihívás, meg fura világ, de igyekszem jól átadni, jó? Amikor megtudja valaki, hogy én sajtkészítő vagyok, akkor általában felteszi nekem azt a két kérdést, hogy melyik sajtot szeretem a legjobban. Erre én meg szoktam kérdezni, hogy melyiket szeretem készíteni, vagy melyiket szeretem enni. És akkor ezen úgy elgondolkodnak, valamelyiket megkérdezik, aztán persze megkérdezik a másikat is, mert kíváncsiak az emberek, de egy ideje egy harmadik kérdést is fel tudok tenni. Nemrégen itt járt Carlo Piccoli, egy nagyon nagy neves olasz sajtmester, akitől megtanulhattam azt a sajtot, amit most megmutatok majd nektek, a kácsottát. És azt vettem észre, hogy a Carlóba az a pezsgés, az a vágy, az a lendület, ami az olaszos temperamentumából, mi voltából benne van, az engem nagyon magával ragadott. Tehát, hogy milyen stílusú sajtot szeretnék készíteni, most már ezt is fel tudom tenni, mert látom, hogy milyen fontos, hogy az, ami bennem van, azt adjam át. Fontos, hogy itt vagyok a tejjel, megfoghatom, érezhetem az illatát, és ezáltal bennem egy olyan érzés van, ami így tök boldoggá tesz, meg tökre felcsigáz. Tehát nagyon fontos szerintem, hogy valaki ilyen szabálykövető, szögletes, laza, vagy éppen ilyen nagyon szereti a precíz dolgokat, vagy szereti a kis bohósságot, és hogy a sajtkészítés is ilyen. Hogy akkor jó, hogyha úgy készíted a sajtot, ahogy te szeretsz lenni, ahogy te szereted érezni magad. Ez a kácsotta, ez azért is tetszett nekem, mert ez egy olyan tipikus olasz sajt, ami lehet tehéntejből, lehet juhtejből, bivajtejből, friss legelőre kihajtott állatok tejéből, amiben ott van a rét illata, vagy lehet száraz takarmányon, amikor szénát adnak a juhoknak. Lehet kevert tejből, lehet kicsike, nagy, lehet hosszan érlelt, rövidebben érlelt, tehát hogy nagyon-nagyon sok változata van, és az a jó, hogy ez egy ilyen csodálatosan gyönyörűséges sajt lesz, nagyon finom ízekkel, és nagyon hamar van sikerélményed. Amilyen formákat én hoztam hozzá, ezek a kosármintások, ebbe készítik, ott kint Olaszországban is ilyen gyönyörű mintázata lesz a sajtnak, teljesen fog látszódni, régen hagyományosan kosárba készítették, ez onnan van, de mondom, lehet, látjátok, kicsi is, lehet nagy is, lehet szögletes, bármilyen. Minimum 14 napig érlelik ezt a sajtot, de lehet akár 3 hónapig is érlelni. Eredetileg ezt azért gondolták ki, mert van nekik a pecorino nevű sajt, ami juhtejből készül, és hosszan érlelik. Ez egy nagyon hosszan érlelt, kemény sajt, már annyira hosszan vannak érlelve, hogy nagyon sok íz kialakul, szinte már ilyen fűszeres aromájú, és szerettek volna az olaszok, hogyha lenne egy rövidebb érlelésű, ők úgy mondják, hogy puha sajtjuk. Ugye az olasz sajt az inkább ez a kemény, karakteres ízű, ez meg ilyen puha sajt, lágy sajt, aminek nincsen annyira nagyon sok íze, de már benne vannak ezek a kellemes sajtos jegyek, és emiatt, hogy így használhatják a mindennapokban, hívják ők asztali sajtnak is. Nagyon az olasz temperamentum az, hogy gyorsan haladjunk, csináljuk, úgyhogy el is kezdtem már melegíteni a tejet, 39 fokig fogjuk melegíteni, de közben már 29 foknál belekeverjük a kultúrát. Én már ide készítettem a kultúrát, fel is oldottam, és most ebbe a tejbe, ez 30 liter tej, feloldottam 2 kapszula gyurcsajt kultúrát, tehát egy termofil kultúrát, ami kellemesen savanyít, és van benne egy camembert kultúra, ami mezofil kultúra, Penicillium candidum és egy geotrichum. Azt tanultam a Carlótól, hogy mindig beleteszi a sajtokba a geotrichumot és a Penicillium candidumot szinte minden sajtba, mert hogy egy nagyon jó kéregvédő baktérium, és ez tényleg így van. És azt mondta, hogy ezt, hogyha akarjuk,
akkor amikor érik a sajt, majd letöröljük róla ezeket a kis fehér bolyhos penészeket, ha akarjuk, rajta hagyjuk. Tehát, hogy ebbe is ez a lazaság, hogy lehet ilyen is, lehet olyan is. Bátran készítsétek úgy, ahogy ti szeretnétek. 29 foknál kevertem bele a kultúrát, már addig felmelegítettem, és még hagyom, hogy tovább melegedjen egészen 39 fokig. Amikor eléri a 39 fokot, akkor fogom a tejoltót beletenni. Úgy jó, hogyha nagyjából egy ilyen 15 perc eltellik a kultúra és az oltó között. A kacsottas sajt tehát úgy készül, 29 foknál belekeverem a kultúrát, most 30 liter tejet dolgozom, ezért egy kapszula kamember kultúrát keverek, és 2 kapszula gyurcsajt kultúrát. 30 liter tej, vegyes kultúra van benne, mezofil és termofil, hogyha 20 literrel dolgozom, akkor elég bele egy kamember és egy gyurcsajt kultúra, ha esetleg 40-nel fogunk dolgozni, akkor pedig érdemes 2 kamembert beletenni és 2 gyurcsajt kultúrát. 29 foknál nem kapcsolom le, hanem melegítem tovább 39 fokig, és ott fog belekerülni a tejoltó, 10 literenként 2,5 milli, tehát 30 literhez 7,5 millit fogok belekeverni. Amíg melegszik, még nem ért el a 39 fokot, addig kimérem a tejoltót. 10 literhez kell 2,5 milli, ez egy ilyen közepes alvadék lesz, közepesen kemény, nem túl erős. Egyszer egy 5 millit, és akkor még egyszer 2,5 millit. Meg vagyok a 39 fokkal, beleteszem a tejoltót, alaposan elkeverem. Nagyon fontos, hogy amikor jól elkeverem és mozogna a tej, akkor mindig meg kell állítani, mert különben meg fog az alvadás is törni. Úgyhogy így, ahogy alaposan elkeverem, kicsit megállítom, lefedem, és 30 perc alvadási idő következik. Utána jövünk, folytatjuk a vágással. Ott járunk most, hogy alszik a tej, összesen 30 perc alvadási idő lesz, utána következik az alvadék felvágása, 3-4 centis rögnagyságra vágom, amilyen nagyobb diószem. Tehát ez egy ilyen közepesen kemény alvadék, nagyon szépen megaludt, látható, hogy nagyon jól elválik az edénytől. Ezt 3-4 centire kell, úgyhogy először csak karddal vágom fel, körülbelül 4-5 perc alatt kell felvágni, nem kell túl gyorsan, de nem is túl lassan. Ilyenkor fontos, hogy ne törjük az alvadékot, hogy a savó szépen mindenhol egyenletesen tudjon kiválni, de közben a fehérje meg benne maradjon az alvadékba. Felvágtam mind a két irányba, egyik irányba rámerőlegesen, és hogy rögnagyságok legyenek, ezen így szépen is réhen is elkezdem bevágni. És már most nézzétek meg, milyen gyönyörű válik ki a szép sárga savó. Nagyon jó állaga van. Ne vágjuk túl kicsire, ezért egy lappal szoktam ilyenkor kicsit így rá segíteni, hogy ezzel így óvatosan el tudom húzni az alvadékokat. Gyönyörűen néznek ki, és ami túl nagy, azt egyszerűen a lappal így ketté vágom. Ez az első vágás lesz, majd még egy másik vágás is, úgyhogy nem kell tényleg túl apróra, hagyj szilárduljon. Azért fogjuk hagyni, hogy erősödjön, szilárduljon az alvadék, és utána vágjuk majd tovább. Ez egy préslap egyébként, egy egyszerű préslap, de ezt otthon lehet helyettesíteni akár egy vékonyabb szélű tányérral is, vagy egy fedővel. Az a fontos, hogy ne legyen túl vastag, mert akkor már törni fogjuk az alvadékot, hanem csak óvatosan felhúzzuk, hogy ami alul van, az is feljöjjön. Ilyenkor, ha van kedvetek, nyugodtan kóstoljátok meg, hogy még édes az alvadék, meg fogdossátok meg, hogy milyen érzés, még nagyon kis puha, tele van savóval, nagyon képlékeny, de nagyon jó érzés már most is. Szerintem így nagyjából jó is. Lefedem,
és 10 percig hagyom pihenni, hogy szilárduljon, a szép kis fehérje burok kialakuljon az alvadék körül. 10 perc pihentetés, szilárdulás következik, és utána vágom majd tovább az alvadékot. Pihentettük az alvadékot, hagytuk, hogy a kis fehérje burok az egyre jobban szilárduljon körülötte, és most tovább vágom. Még egy kicsit ez a kácsotta, ez kicsit egy ilyen félkemény sajt egyébként, de ez a puhább tésztájú, nagyon kellemes, és most tovább vágom 1,5-2 centisre. Nem kell túl sokáig vágni, meg túl apróra, ugye minél apróbbra vágjuk, annál több savó jön ki belőle, ha pedig nagyon nagyra hagyom, akkor pedig nagyon sok savó marad benne, és akkor nagyon lágy lesz. Mi egy ilyen köztes szeretnénk, ami egy félkemény sajtot eredményez. Ez egyébként ilyen török mogyoró nagyságú, ez a 1,5 centi, úgyhogy még amik vannak benne ilyen nagyobb darabok, azt megpróbálom ketté vágni. Ez a sajthárfa, ez egy nagyon praktikus kis szerszám. Ezzel lehet egész apróra is vágni az alvadékot, meg lehet picit nagyobbra is, attól függ, hogy mennyire lendületesen, mennyire vágom határozottan. Én úgy látom, hogy már nagyon jól alakul. Ki is veszem a hárfát, hogy már ne vágjam apróbra, de még egy picit megkeverem, hogy lássam, hogy tényleg mindenütt elvágódtak a nagy alvadékrögök. Ha látnék benne még nagyobbat, akkor azt így a préslappal még nagyon jól el tudom vágni. És hát gyönyörű sárga a savunk, úgyhogy nagyon jó lesz a sajtnak az állaga is. Mindig, hogyha a kicsit ilyen fehéres színű a savó, akkor látni, hogy sok fehérje belement, akkor mindig szárazabb lesz az egész alvadéknak az állaga is, a rugalmassága. Hogyha jól benne maradt minden anyag, akkor meg nagyon kellemes, rugalmas sajttésztát tudunk létrehozni. Én ezt most már szépnek gondolom, ezt az alvadékot, úgyhogy megint lefedem, és most 5 perc pihentetés következik. Mikor eltelt a 10 perc pihentetés, az alvadékszemeket megfelezzük, tehát felvágom 1,5-2 centisre. Utána ismét 5 perc pihentetés következik, majd az utómelegítés. Szóval most akkor egy gyors utómelegítés következik, 42 fokig fogjuk melegíteni. Ugye, ahogy melegszik az alvadék, akkor zsugorodik a hő hatására, még savót présel ki magából, de nem nagy az utómelegítés, mert csak 39-ről 42-ig melegítjük utó, és egész gyorsan 5 perc alatt, úgyhogy ez hamar megy. Állandóan kevergetni kell, hogy ne tapadjanak össze az alvadékszemek, hanem minden szem külön-külön tudjon melegedni. Ezt lehet akár kézzel is, préslappal vagy alvadék keverővel, kinek mi van otthon. Indul a 42 fokig az utómelegítés, bekapcsolom. Ez mehet elég erős lángon, mert gyorsnak kell lenni az utómelegítésnek, úgyhogy nem is a maximumon, de egy erősebb lángon, hogy hamar legyen. El is értük a 42 fokot, még 10 perc kevergetés következik, ez is az alvadék szilárdulását segíti elő, és hát ez még egy kis ilyen türelemjáték, de tudjátok, a sajtkészítők nem csak boldogok, hanem türelmesek is, ez nagyon fontos része. De én szeretem, amikor így nézhetem így az alvadékot, ahogy kavarognak, meg itt játszanak, úgyhogy ez még egy ilyen kis jutalom, hogy együtt lehetünk itt az alvadékkal. És utána következik a formázás, az viszont már nagyon gyors, bő savóval gyorsan formába szedjük. Megvolt a mindenféle vágás, keverés, utómelegítés, jó, szilárd lett az alvadékunk. Most gyors formázás következik. Azért raktam bele ebbe a nagy lábasba, hogy bő savóval tudjam formázni, és hogy ugye a savót felfogja,
Úgyhogy nektek is azt ajánlom, hogy figyeljetek arra, hogy ne ússzon az egész konyha. Praktikusan nyugodtan oda lehet egy másik lábasba tenni, vagy kinek milyen van, tál, mosogató felé, de azért persze ne érjen bele a mosogatóba. Én most ezt választottam, hogy itt beleraktam egy nagyobb lábasba a formát, itt fogom átszedni, és akkor mikor már majdnem tele lesz, akkor fogom áttenni oda a csurgató, csöpögtető helyre. Utána körülbelül 10 percet fogok várni, és akkor jön az első fordítás. Gyönyörűek, nem? Már most így ezek az alvadékszemek, én úgy szeretek vele dolgozni, annyira szépek. Nem kell lerázni, lecsorgatni itt a savót, mert ugye az a jó, ha bősavóval szedjük, az jó meleg neki, jól össze tud szépen tapadni, úgyhogy ne sajnáljátok. Ezt üzemekben úgy csinálják, hogy a nagy tartályon van egy csap, és akkor kiengedik, és ott zubog akkor a savó és az alvadék is, és úgy telik meg a forma. Ez körülbelül a felére fog összeesni, nem rakok rá súlyt, nem rakok rá préslapot, hanem csak a saját súlyánál fogva nyomja, tehát a felső réteg nyomja az alsó réteget, és akkor úgy lesz majd szép kis sajtkorongunk. Akár bele is lehet mártani, át is lehet önteni, kinek hogy esik kézbe tényleg. Ez is egy jó kis praktikus eszköz, ez az alvadékszedő, ezzel haladósan lehet. Ha egyedül készít az ember sajtot, sok mindent ki kell találni, hogy áll kézre, és hogy kényelmes, és hogy ne szakadjon meg, hogy ne egyszerre 30 litert kelljen felemelni. Úgyhogy ezek ilyen jó kis eszközök, meg trükkök. Most már olyan kevés van, hogy átöntöm. Ezt is eligazítom, ebből is lesz egy jó kis kacsottánk. Úgyhogy 10 perc pihentetés, addig ez itt csorog, tömörödik az alvadék, és akkor megfordítjuk. Megmosom a kezemet, és akkor átvesszük, hogy mit is csináltunk, jó? Tehát az utómelegítés 41-42 fokig fog történni, 41 foknál lágyabb marad az alvadék, 42 foknál egy picit szilárdabb. Lehet jó tempósan melegíteni, gyorsan, viszont fontos, hogy állandó kevergetés közben végezzük. Ezután következik az utósajtolás, ami 10 perc csak kevergetésből áll, hogy az alvadék még tovább szilárduljon. Utána már a formázásnál járunk, bősavóval fogom formázni, gyorsan fogom átszedni, kicsi vagy nagy formába, teljesen mindegy, bősavóval formázunk. Ezután következik a préselés, ami lehet önpréselés is, vagy terheléses préselés, tehát rakhatunk rá súlyt, vagy nem rakunk. Én azt választottam, hogy nem teszek rá súlyt, mert így lágyabb, puhább lesz a sajtom, és elkezdődik a forgatási rend. Forgatási rend, az első forgatás 10 perc múlva történik, utána rá 20 percre fogom forgatni, 30 perc, majd 60, 120, és összesen 4-5 órát fogom forgatni 22-23 fokba. Fontos, hogy melegbe legyen még a sajt a forgatás alatt. Ezután, mikor lesavanyodott 5-2-5-3-ra a pH-ja, amit így nem fogunk tudni, hogyha nincsen pH mérőnk megvizsgálni, de a kezünkkel is nagyon jól meg tudjuk állapítani, hogyha benyomjuk a sajtot, és már olyan jó a textúrája, annyira rugalmas, hogy ahogy benyomom, vissza is ugrik, akkor már lesavanyodott, jöhet a sófürdő. A sófürdőnél 20%-os sóoldatot készítek, ami azt jelenti, hogy 20 deka só és annyi víz, hogy az összoldat 1 kg legyen.
A sófürdőnél úgy használjuk a sóoldatot, hogy egy akkora tálba kell rakni a sajtot, hogy körülötte legyen egy ilyen fél centis, 1 centis rész, nem kell túl nagyba. Utána elkezdjük ráönteni a sóoldatot, addig, amíg a sajt lebegni fog. Nagyon fontos a sóoldat hőmérséklete, ami 15-16 Celsius fok, és ebbe a sóoldatba fogom áztatni a sajtot sajtkilónként 8-10 órát. Fél időbe, azaz 4,5-5 óra múlva pedig átfordítom, hogy egyenletesen mindenhol be tudja szívni jól a sajt a sót. Kiveszem a sófürdőből, amikor eltelt az idő, és következik a szikkasztás. Kicsit letörölgetem a sajtról a sós oldatot, és 1-2 napig szikkasztom szobahőmérsékleten 20-22 fokon, fadeszkán, és minden nap egyszer átfordítom a sajtot. Mikor ezen is túl vagyunk, jöhet az érlelés. A kácsotta sajtnak nem hosszú az érlelése, 21 nap, amikor már nagyon finom, nagyon jól fogyasztható, persze lehet hosszabban is érlelni, akár 2-3 hónapig is. Az érlelésnél nagyon fontos, hogy magas párába legyen, 80-85%-os párába, minden nap meg kell fordítani a sajtot, és az ideális az 14-15 Celsius fok. Én ezt úgy fogom végezni, hogy érlelődobozba fogom beletenni, és az érlelődobozt teszem bele a hűtőbe, ami nekem be van állítva rajta a hőmérséklet, egy kis hőmérsékletszabályzóval, és itt tudom érlelni. Ha érlelődobozba érlelitek, akkor nagyon fontos, hogy az ott keletkezett párát minden nap le kell törölni a dobozról, hogy nehogy visszacsöpögjön. Lehet érlelni borhűtőbe is, mert ott is nagyon jó a pára, hogyha van esetleg pincétek, pincébe is, hogyha pedig csak sima háztartási hűtőtök van, akkor is fontos, hogy valamilyen dobozba legyen, hogy ne száradjon ki, de akkor inkább a hűtő legfelső polcára tegyétek, mert ott van a legmelegebb. Hogyha alacsonyabb a hőmérséklet, mondjuk 8-10 fok, akkor nem 21 napot kell érnie neki, hanem inkább 4-5 hetet, tehát hosszabb lesz az érlelési idő, mert alacsonyabb a hőmérséklet. Ami nagyon fontos még, hogy a kácsotta sajt egy annyira olyan sajt, amit mindenki úgy csinál, ahogy szeretné, tehát a fehérpenész, amikor elkezd rajta növekedni, ha akarjátok, ezt minden nap letörlitek, és akkor csak szépen látszódik a fehér hártya, megvédi az idegen penésztől, de nem fog rajta vastagon megnőni. Ha szeretnétek, hogy kicsit ilyen kamemberes jellegű legyen, akkor pedig hagyjátok nyugodtan növekedni a fehérpenészt, és úgy is nagyon finom lesz. Érdemes kipróbálni így is, úgy is. Akkor először a kisebb sajttal kezdem, mert az sokkal könnyebb, ez egy picit alacsony lett, de elfogyott az alvadékom, de szerettem volna, hogy egy kicsi is készüljön, mert ezt hamar meg lehet kóstolni. Mindig gondoljatok bele, hogy mennyi sajtotok van otthon, mikor azt szeretnétek, és akkor lehet kisebbet, nagyobbat. A nagyobb, az még látványosabb, de azt ugye hosszabban kell érlelni. Óvatosan megfogom, és nem veszem ki teljesen, mert azért még lágy. És nézzétek, hogy mennyire gyönyörű már ott látni a mintát, úgyhogy óvatosan átfordítom. A nagyobb sajtot, az kicsit nehezebb nyilván. Érdemes először így átforgatni, hogy ami kijött esetleg alvadék és beletapadt volna, az ne gátolja a forgatásba, csak egy picit megbillentem, és óvatosan fogom majd tovább pördíteni. Át is fordult. Nem érdemes azt, hogy ilyenkor így rázással segítem, hogy így bele akarom erőszakolni. Az ilyen tuszakolásnak, erőszakolásnak mindig az a vége, hogy megtörik az alvadék és szárazabb lesz. Van neki ideje bőven, ami ki akar folyni, savú, az ki tud folyni, aminek bent kell maradni, meg benn marad. Látjátok, most már tök szép. A következő forgatás az már sokkal könnyebb lesz, mert mindig szilárdul egy kicsit az alvadék, tömörödik a sajtunk, úgyhogy a következő fordítás az egy ilyen 20 perc múlva lesz. Szerintem még azt is felvesszük, még az is belefér, ugye? És akkor majd látjátok, hogy egyre jobb lesz, este pedig berakom a sófürdőbe. Sziasztok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Jó kácsotta sajt készítést és sok boldogságot. Sziasztok!